menjünk tovább. Tehát így néz ki, ez egy makett. Trujillo, ez az a város, ahol ha elmennek, keresni kell. Trujillo környékén van, és Trujillo ez az egyik udvarbelső. Rengeteg piramis van még, illetve agyakszentély. Itt van Chan-Chan, ezt láttuk most, ez maga a város Trujillo, és itt körbe, végig ezek ilyen piramisok és ilyen kisebb, kis szentélyvárosok vagy templomvárosok voltak. Az egyik, amit mindjárt látni fogunk, az egy döbbenetes hírként ért engem is kint, nem tudtam róla, és annyira csodálatos, hogy tehát a vezető régésszel, aki nem olyan régen, ezek nagyon-nagyon friss ásatások, ezek épp hogy csak a szakmai top magazinokba vagy újságokba kerültek publikálásra. Tehát nem nagyon lehet róluk egyébként tudni. Ővele sikerült beszélnünk, ez az El Brujo, ahol a La Señora de Cao, vagy Lady of Cao, vagy Cao hölgye néven, a mocséknak, akikről eddig beszéltünk, a mai napig ismert uralkodóik között a legősibb hölgy, nő, papnő, akinek megtalálták a mumifikált testét. Méreteit tekintve elég termetes hölgy lehetett, mondjuk 2,20 vagy 2,30. A karján még mindig látszik kígyó és pók tetoválás. A pók egyébként nagyon sok agyagpiramisnak a szent állata, és mégpedig a női világot szimbolizálja, ők ezt egyértelműen le is írták, női papnők hordták a pók jelet, mégpedig erre a csodálatos éteri hálóra, ami körbevesz bennünket, ezzel ezek a nők, ezek a szent nők kommunikáltak, ők álltak kapcsolatba, és azt mondták, hogy így fog össze mindent, ez az éteri energiaháló, mint ahogy a pókháló kinéz. Ez a Waka Luna nevű piramis tetejéről fényképeztük le. 7 ilyen kis kamrácska van az oldalán, ezt csak azért tartottam fontosnak megmutatni, mert lesz egy pár momentum, hogy mit mondanak a régészek, és ehhez képest mit látunk mi. Na hát az, hogy hold, az ugye nekem összekapcsolódik mondjuk a vízzel, tehát mondjuk, hogyha az elemek vagy a női oldallal. 7 az 14 kamra, ami egy holdciklusnak pont a fele. Ők azt írták, hogy ezekbe a kamrákba ezek élelmiszerraktárak voltak. És én megkérdeztem, hogy erre konkrétan van-e jel, találtak-e élelmiszer maradványt valamilyen rétegben. Miért írták azt ki, hogy konkrétan élelmiszer, tehát miért nem ruhát, vagy bármi más tároltak benne? Azt mondták, hogy miért, mi más tárolhattak volna benne. Mondom, és ezek nem vízlefolyók? Esetleg valami vízrituáléval kapcsolatos? Ebből nem kell többet kigondolni, mint ami benne van, azért mondom, hogy az agyukat próbáljuk megérteni. Tehát amikor elmegyünk akár Dél-Amerikába, akár bárhol, múzeumokba, vagy elolvassuk a régészek, antropológusnak a szakmai véleményét, akkor körülbelül gondoljuk hozzá, és még fogok ilyeneket mondani, azokat az embereket, akiket én láttam, akik ennyit tudnak csinálni, mi mást. És ez oda van írva. Ez az előbb említett El Brujo, szintén holdpiramisnak elnevezett, teljesen, hogy mondjam, ezek szubjektív elnevezések. Elmesélték, hogy minden valamire való régész kell, hogy rendelkezzen egy hold és nappiramissal, aki ilyeneket kutat, tehát ők gondolkodás nélkül adják egyébként ezeket a neveket. Ez is ilyen festett falu, piramis lépcsős épület, a legtöbb egyébként rámpás piramis. Itt jelenik meg a pók.
teljesen megfejtett, tehát én nem azért nem mondok róla többet, mert nem akarok, nincs megfejtés, tehát mi ezt le tudtuk fotózni, nem merültünk el benne, szakmai olvasata, ez egy csodálatos, minthogyha egy oltár lett volna, hihetetlen rajzokkal, tehát szakmai anyagot nem tudtunk megszerezni. Elhoztuk a legnevesebb szakirodalmat erről, de nincs megfejtve, nem írnak róla semmit, hogy vajon mit ábrázol, kik mikor csinálták. Hát, ha egyszer eljutunk oda, hogy le tudunk ülni nyugodtan, és valahogy megérezzük, hogy mit jelenthet. Ez egyébként ennek egyik komplexumnak a fő régésze, Ricardo Morales, nagyon aranyos, de hát nulla információval jöttünk el tőle gyakorlatilag. Ez a másik csodálatos rész, ahol elmentünk, terület, Chachapoyas, erről egyébként megjelent Magyarországon pár éve egy könyv, és én nagyon sajnálom, hogy hiába keresem az interneten, egy magyar szerzője volt, ha jól emlékszem, valami Zoltán, egyszer édesapám meghallotta a rádióba egy műsorba, nem tudtam megjegyezni, és azóta nem tudjuk. Ő írt olyat, hogy szőke felhőharcosok. Erről a Chachapoyas népről. És valóban a helyiek egyébként mind világosbőrűek, és nagyon-nagyon sok területen találkoztunk olyan őslakókkal, akik mellett én mondjuk nagyon sötét tónusú embernek számítottam. Ők szőkék, kékszeműek voltak, nagyon világos bőrrel. Ez a Chachapoyas birodalom, ez kb. 200 km hosszú, ez ahogy az Észak-Peruban van, elindultunk a Mocséktől, ugye amit eddig láttunk, föl az Andokra, tehát ez az Andok hegységben van. Innen tovább már az Andok része is az esőerdő régióhoz tartozik, ez a 3 nagy területe van egyébként Perunak. A tengerparti rész, az andoki, ami 5000 méterig is lakott nagyon sokszor, 4500 méteren élnek emberek, és már az Andok nyugati lábánál, keleti lábánál elkezdődő esőerdő. Tehát ez annak a határán van. Ő az egész, ennek a Cuelap nevű birodalomnak a vezető régésze. Tőle is sajnos úgy jöttünk elő, pedig a sztár Peruban per pillanat, alig elérhető, és egy nagyon nagy dolog, még Magyarországról leleveleztem vele, hogy fogadjon minket és vezessen körbe, mert rém kíváncsiak voltunk, hogy ők mit tudnak a Chachapoyasokról, és meséli nekem, ahogy ott megyünk, hogy hát igazából valami furcsa nyelvük volt, fogalmunk sincs róla. Tudni kell, hogy nem csak, tehát az inkák miatt már nagyon-nagyon régen, tehát Krisztus után pár száz évvel a erőszakos vagy néhol kedvesebb formában megkövetelt nyelvcsere miatt ezek az ősi népek szépen elvesztették a nagyon ősi nyelvüket, és inkább a kecsuát kezdték beszélni. Tehát az inkák ezt használták az alattvalókkal. Tehát nagyon nehéz felfejteni ezeket a régi nyelveket, ezért ezen nem csodálkoztunk, hogy nem tudja. De nekem elkezdi magyarázni, hogy te minden, tehát ezen a 200 km hosszúságon, minden Chachapoyas területen az a jellemző és egyeduralkodó építési forma, mindjárt fogjuk látni, a kör alakú kő alap, amin van egy nádfedő. Tehát mondja nekem itt a régész, hogy kő alap, rajta a tető. És akkor erre ránézek, erről nem tettem, és mondom, hogy kőalap, kő alap. Ha mondta, ne keresd tovább. Hát itt van, akkor mi van, hogyha ez volt a nyelvük, vagy valami hasonló. Oké, ez most itt egy vicces dolog volt. Én Isten ments, hogy ez bárkire, mint teóriát, vagy bizonyítékot ráerőszakoljak, de amit megfigyeltünk, a kő szó nagyon-nagyon sok település névben ott van egész Dél-Amerikában, és mit ad Isten, mindenütt kő. A kő valamilyen formában az élet legfontosabb része volt. Mint azóta megtudtam egy ekvádori nyelvésztől, az a Shuar népcsoport és az egész Kara nemzethez tartozó népek a kőt valóban kőnek, tehát ezt most tudtuk meg, az tényleg kőt jelent. Úgyhogy mi van, hogyha most én bátran arra gondolok, hogy itt most tényleg kő alap,
Ez a kör alakú, kő alap építkezés, ezért hívták a birodalom fővárosát Kuelapnak. Itt jelent meg a legtöbb ilyen kő alapú ház. Ez a Kuelap, ennek az erődvárosnak az egyetlen bejárata. Körülbelül 2500 méteren magasságban van az egész Chachapoyas régió, nem csak a városaikat, hanem amint látni fogjuk, a temetkezési helyeiket is normál ember számára megközelíthetetlen helyen építették. Tehát ahova nem volt csak mondjuk egy út, azon is így egy darab bejárat, tehát olyan észrevétlenül és könnyen nem nagyon lehetett beosonni hozzájuk. Hát itt így van ez a városuknak az egyik széle, ilyen szakadék veszi körbe őket. És tényleg a felhők magasságában vagyunk, tehát az, hogy és szőkék voltak, ezt megerősítik, magasak voltak, mutatta ott a régész egy nagy lábszárcsontot, ami jóval nagyobb, mint a mai emberé. Nagyon sok ilyet találtak